Sziasztok! Hogyha már nem vagy kezdő, akkor nyugodtan maradj itt, de ezt kezdők is megnézhetik nyugodtan. Olyan csinálj, mindig jó csattintós. Ostorral csattints. Ez egy karika ostor. Kb. 1 méter 80 centi kb. És ez kézzel készült minden része. És ha kezdő vagy, akkor is megnézheted. De ha kicsit már jó vagy, egy éven, ha körülbelül van ostorod, akkor te pedig végigfigyelj. Nekem már 2 is például van. Szóval az a lényeg, legyetek ilyen zsebberuggatós nadrágban, melegítőben legyetek, vagy ilyen népi ruhában. Hogy ha nincs is, akkor így mindig fogjad. Így. Körülbelül ilyen 10-20 centiméterre legyen így a lábatok, és akkor így erősen tapaszkodj a földre, és akkor elkezded elni, ezt így a profi és kezdőknek mondom, mert ugye van kezdős ostor, és ezzel is ugyanúgy meg lehet ezt csinálni. Az én méretemhez ez jó. És akkor izéled, és akkor ellentétes irányba, így elcsapod. Elcsapod így, és az a lényeg, hogy ne a földre, csapd, mondjuk erősebben. Én nem csapom erősen a földre, mert akkor itt ez a kis vége el fog üzelni. Kijött a fonályból amúgy. És akkor lehet lassan és gyorsan is. Ha lassabban izéled, akkor kicsit erősebben kell oda izélni. Csapni. De hogyha gyorsabban, akkor kevésbé is. Látjátok? Így. Hogy hallhatjátok, így kell. Szóval így forgatod, és akkor így. És az a lényeg, hogy a levegőbe így csattanjon egyet. Így csattanjon. Mert nem attól fog, így még alig csattan. De tényleg, hogy mondjuk így nem jó. Úgy ne is csináljátok, el fog romolni az ostorotoknak a vége. Szóval igen. Már én nem tudok fonni, de az nem baj, hogyha így szétjön, mert ugyanúgy tud csattani, és akkor így izéljétek. Hát ez már több mint 1 éves. Több mint 2 éves jóval. Ez csak így szépen kezemet nézzétek, és az állást azt ne felejtsétek el. Én nekem muszáj, mert így könnyen, mert így, látjátok? Most nem teróira, ti is úgyse vagytok, hogy akarjátok, ez csak egy tipp, hogy rakjátok be a zsebetekbe, vagy csak így. És ezt hagyúszoboszon vettük, a kezdőt és ezt is. Szóval, ja, ezt mindet előttünk csinálták, mindent előttünk csinálták, kézzel, szóval, ja. Egy öreg bácsi csinálta, és egy öreg néni. Jaj, várjál, legfontosabb. Szinte.
Szóval itt van az ostorom. Én itt szoktam megfogni, vagy itt. Ne így fog, mert akkor eltörhet a csuklód. Hogy így. No, el fog törni a csuklód. Így, és akkor így a kezedet mozgatod. Szóval, ez csak azért van, hogy ilyen kis dísz, hogy így nehogy lent legyen a kezed, és akkor vagy így fogod, vagy itt. Itt ki is van alakozva a kézforma. Ez menésbe is lehet csinálni. Ha megütöd magad, akkor se baj. Kezdő vagy, akkor épp hogy. Akkor te így lassan csinálod, és akkor... Így. Ahogy ugye van körbe, és akkor így. Itt legfelül nehogy megfogjátok. Vagy most. Érted, ez így nem is néz ki jól. Nem is bírod annyira. És válból forgasd. Szóval vannak ilyen fogók, ez mondjuk fogó, csak ilyenkor nem csattan, fogó, rátekerül ez, van a rátekerült,